Üdvözöllek a Nexon világában, Sárközi Péter vagyok. Ilyenkor évelején számos nyilatkozatot kell a február elején esedékes bérek kifizetéséig kitöltenünk és aláírnunk, hogy a minket illető kedvezményeket időben érvényesíteni tudjuk. Ezek kitöltésében és a gyakori hibák elkerülésében szeretne neked a Nexon segítséget nyújtani. Ha a munkáltatód rendelkezik a Nexon Port önkiszolgáló rendszerben a dokumentumok modullal, úgy a kitöltendő dokumentumokat a Nexon Port felületén elektronikus formában megtalálod. Nincs más dolgod, mint a dokumentumok csempére kattintani. Ha a munkáltatód nem rendelkezik ezzel a modullal, akkor a kitöltendő dokumentumokat a NAV honlapján a nav.gov.hu oldalon megtalálod. Itt elérsz egy olyan felületet is az onya.nav.gov.hu oldalon, mely programmal egyszerűen elkészítheted az adóelőleg nyilatkozatokat. Mindegyik nyilatkozatról általánosan elmondható, hogy minden évben újra ki kell töltened, mégpedig 2 példányban, amit a munkáltatódnak, kifizetődnek kell leadni. Egy példányt vissza fogsz kapni, miután a rájuk vonatkozó részt kitöltötték. Ezt az adóbevallás elkészítéshez szükséges bizonylatokkal együtt 5 évig meg kell őrizned. Amennyiben változás áll be a korábban közölt adatokban, haladéktalanul köteles vagy új nyilatkozatot tenni, vagy a korábbit visszavonni. A dátum és az aláírásod nélkül a nyilatkozatod érvénytelen, ezt ne felejtsd el. Az adókedvezmények az adóalapodat csökkentik, ezáltal a befizetendő adód is kevesebb lesz. Ha a kedvezményt jogalap nélkül kéred, és így az adóbevallásodban 10 000 forintot meghaladó befizetési kötelezettséget keletkezik, akkor ennek 12%-át különbözeti bírságként kell megfizetned az adó hátralékával együtt. A kitöltési és leadási határidőt egyeztesd a munkáltatóddal, kifizetőddel. Ne feledd, hogy a határidőn túl leadott nyilatkozatok már csak a következő fizetésednél vehetők figyelembe. Most 6 részben mutatjuk be az évelei adókedvezmény nyilatkozatokat. A személyi kedvezmény nyilatkozatot, a családi kedvezmény és járulékkedvezmény nyilatkozatot, az első házasok kedvezményét, valamint a 4 vagy több gyermeket nevelő anyák kedvezményét. A 25 év alatti fiatalok kedvezményének részben vagy egészben történő érvényesítésének szóló mellőzéséről szóló nyilatkozatot, valamint a 30 év alatti anyák adókedvezményét. Most nézzük meg az első házasok kedvezményét. Az első házasok kedvezményére a házaspár a házasságkötést követő hónaptól 24 hónapon keresztül jogosult, ha legalább egyiküknek ez az első házassága. A kedvezményt a bejegyzett élettársak is igénybe vehetik. A jogosultak által együttesen érvényesíthető kedvezmény jogosultsági hónaponként 33.335 forint. Ez a gyakorlatban azt jelenti, hogy havonta 5000 forinttal lesz magasabb a nettó fizetésed. Az adóelőleg nyilatkozat kitöltésekor az első blokkban nyilatkozol a munkáltatódnak arról, hogy érvényesíteni kívánod az első házasok kedvezményét. Tölts ki a nevedet és adóazonosító jeledet. A módosított nyilatkozatot itt is csak akkor kell jelölnöd, ha a már korábban leadott nyilatkozatod óta változás állt be, például elváltatok, vagy döntésetek szerint másképp kéritek a kedvezményt. Az első pontban a házastársad nevét, adóazonosító jelét, valamint házasságkötésetek idejét kell feltüntetned. A második pontnál az első házasok kedvezménye a házasságkötést követő hónaptól 24 hónapon keresztül érvényesíthető. Mivel a házassági életközösség ezen időszak alatti felbomlásával a jogosultság is megszűnik, ezt a tényt jelezned kell a munkáltatódnak, kifizetődnek. A harmadik pontban nyilatkoznod kell arról, hogy mikortól és milyen összegben kívánod érvényesíteni az első házasok kedvezményét. Az első jogosultsági hónap a házasságkötést követő hónap. Az összeget igénybe veheti csak egyikőtök, de akár meg is oszthatjátok, amelyet 33.335 forintnál alacsonyabb összeg feltüntetésével tudtok jelezni. A negyedik pontban kell jelezned, ha a nyilatkozat hónapjától nem igényled az első házasok kedvezményét. Ebben az esetben a nyilatkozat jobb felső sarkában X-el kell jelölnöd, hogy módosított nyilatkozatot nyújtasz be. A második blokk soraiban kell szerepeltetned a házastárs nevét, adóazonosító jelét, és ha van adóelőleget megállapító munkáltatója, rendszeres bevételt juttató kifizetője, akkor annak megnevezését, adószámát. A harmadik blokkot a munkáltatónak kifizetőnek kell kitöltenie. Az összevont adóalapba tartozó jövedelmet havi 33.335 forinttal csökkentheted. Ezt meg lehet osztani házastársaddal. Utólagos igénylésre is van lehetőség az adóbevallásban egy összegben, de ennek mindkét fél bevallásában szerepelnie kell. Ugye, hogy egyszerű? Ha hasznosnak tartottad ezt a videót, iratkozz fel a csatornánkra, és ha segítségre van szükséged más,
évelején kitöltendő nyilatkozatnál nézd meg a többi Nexonos videót is. Köszönöm a figyelmet!